Ő Diana Tadajosül. 8 éves és kicsikora óta utazik a kiállítással. A gondozója azt mondja, olyanná vált, mint egy kutya. Ha szólítják és éppen nincs makacskodó kedve, szívesen előbújik és hallgat a nevére. Rajta kívül szó szerint kígyót békát hordtak össze a kiállítók a bátaszéki művelődési házba. Itt nem volt igaz, hogy minden a szemnek, semmi a kéznek, hiszen többen kísérletet tettek arra, milyen érzés test közelből találkozni egy ilyen lénnyel. Amikor így mászott fel a kezem. Melyik ez? Igen. Milyen érzés? Jó. Azon, hogy nem félsz? Fogtam kaméleomat. Ennyi. Kígyót nem mertem már megfogni. Mert volt egy rossz álmom. Láttam már nagyon sok minden, de nekem mindegyik ilyen állat tetszik. Lesz olyan, amit haza akartok majd vinni? Én tudnék hazavinni több mindent is innen, csak nem engedi a feleségem. Albertet a kaméleont nem nagyon zavarta, hogy kézről kézre jár. Egykedvűen tűrte a látogatók kíváncsiságát, és valami kevés érdekelte az is, hogy szereplője lett egy televíziós magazin műsornak. Nálunk nem csak nézegetni lehet az állatokat, hanem pont, hogy testközelben megismerni, leírások vannak, rovarok vannak, hüllők, kisállatok, sokféle állatkánk van. Így van, sokféle lehet. A simogató nagyon szeretik azt is a gyerekek, nyuszi, tengeri malac, kivehetik. Úgy szokott lenni, igen, mindig a szülő a gyereket tuszkolja előre, a kígyófotózásnál éppen, utána talán a szülő, de vagy nem mindig. Gyerekkorom óta ennek a megszállottja vagyok, folyamatosan bővítem az állományomat. Ahogy látok egy olyan hüllőt vagy állatkát, ami érdekes és megtetszik számomra, én egyből beleszeretek, megvásárolom. Arra a kérdésre, hogy nem veszélyes-e egy óriás kígyóval vagy egy nagy pókkal foglalkozni, Németh Arnold azt mondja, szigorú előírások között kell tartani ezeket az állatokat, megfelelő tartási és szállítási eszközök között, és persze csak azokat adják kézbe, ami nem okozhat minimális sérülést sem. És persze az állatvédőknek is igazuk van abban, hogy a saját élőhelyükön van igazi otthonuk, nem egy teráriumban. De a mérleg másik nyelve meg az, hogy ezen a rögtönzött bemutatón kívül számos kisgyereknek nem lesz alkalma arra, hogy más módon találkozzon ezekkel az állatokkal.